3 nap Prágáig. Az előkészületek azért elindultak. Kicsit elkezdtem pakolászni, hogy lássam, hogy mit kell vinnünk a túrára. Kezdenek ruhák úgy kicsit kimosogatva, csizma víztelenítve, dobozok előkészítve. Sziasztok! Ez a kis videó 2021. 06.25-én készül, és ez a prágai motorozásunknak az előzmény anyaga tulajdonképpen, mert azért ez a prágai út azért annyira könnyen nem adta magát. 2020 nagyon kora tavaszán foglaltunk a Bookingon szállást a prágai hotelba, és ugye a Covid miatt nem tudtunk kiutazni. 2020 nyarán aztán telefonok, e-mailek, és akkor átrakadtuk a foglalásunkat e-mailen keresztül 2021 nyarára. Gondoltuk mi, hogy minden rendben van. Pár napja elkezdtem telefonálgatni, és kiderült, hogy kicsit baj van a szállás körül. Ez a baj pedig az, hogy tulajdonosváltás volt a szálláson, és innentől fogva azt mondták, hogy a foglalásunk bukott, úszott a pénzünk. Viszont persze az új szállásadó azt mondta rögtön, hogy tud biztosítani számunkra ugyanezen az áron szállást. Jó, oké. És kaptunk elérhetőséget, kontaktot a régi tulajjal, persze, ami természetesen már nem elérhető és nem veszi fel a telefont, még ha néha ki is csöng. Innentől fogva aztán elkezdtük az e-mailváltást az új szállásadóval, és Bookingon néztem, 270 euró lett volna négyünknek a pár nap szállás. Írtam a szállásadónak, és közölte velem, hogy 344 euróért tud szállást biztosítani. Vissza-e-maileztünk persze nekik, hogy a Bookingon ennyi. Mire ők visszaírtak, hogy oké, akkor 258 euróért, jó? Persze, oké, belementünk, jó. Úgyhogy igazából kicsit kalandosan indul a szállásfoglalásunk, de bízok benne, hogy azért az utazás nem lesz ennyire kalandos, mint ahogy elindultunk ebben a történettel. Ha gondoljátok, akkor innentől fogva tartsatok velem és nézzétek meg ezt a prágai kirándulást. 2021. 6-28-a elindul a prágai kirándulás így másfél év után. Motor ott van szépen előkészítve, és akkor elindul az egyhetes kaland. Már nagyon vártuk ezt, hogy egyáltalán a Covid után kibírjunk utazni külföldre, úgyhogy nézzük. Induljunk akkor, mert autópályán fönt vagyunk, e-mailjék előttünk, és akkor nézzük ezt a pár ezer kilométert, hogy mit is fog mutatni. Autópálya szakasznak vége van, leültünk a pályáról a Balatonnak a északi része felé. Az M0-ás katasztrófás volt, vagy 5-6 km, de lehet, hogy 10-en keresztül folyamatosan dugó, sorok közt araszolás, nem volt kellemes, a hőmérséklet 28 fok, úgyhogy kicsit lesültünk, de Balaton északi part. Megérkeztünk Törtkicsére. Már csak a múzeumot kell megtalálni. A Káli Motor Múzeum, meg Autómúzeum. Ez igen? Utána akkor elhagytuk Törtkicsét,
és irány Mosonmagyaróvár a szállás. Itt látszik, hogy nem a nagylaki határon vagyunk. Szélerőművek dolgoznak keményen. Elvileg meg is jöttünk. Szálláson Mosonmagyaróváron. Második nap reggel. 5:30. Lassan elindulunk. Az idő az csodálatos és jó időt mutatnak mára is. Készülj, maca! És akkor megérkeztünk a határa. Eddig jól néz ki a dolog. Üdv Szlovákia! Átértünk a határon, szenzációs! 50, 90, 130 a pálya, útdíj elvileg nincsen, ha véletlen van, akkor nem megbüntet. Beértünk az első alagútra is a szlovákoknál. Jó hosszan nyúlik, úgy látom. Akkor átértünk Csehekhöz. Itt a határ. Brno mellett 20 km-rel egy pici kis tankolással egybekötött pihenő. Beértünk Kutna Horára, és irány a Csont templom. Szállásunk a Hotel Michel, 4 csillagos, szobánk ide néz valahova, Sövényen túlra, nem rossz a szállás egyébként. Motorjaink azok pedig ott állnak a privát parkolóba. Kultúrát jó, egy kicsit külvárosi a környék, olyan 4 óra 20 percre van a belváros, de szerintem nem rossz a szállás. Fölérkeztünk a szállónkra, szerintem az elég pazar lett a történet. Szép. A fürdőszoba is jó. Aha, szupi. Maca, ilyen füvet akarok. Ez kurva jó. Eljött az a reggel is, 2021.
Június 30-a, és bent vagyunk Prágába, villamossal szépen beérkeztünk, 24 korona volt a jegy, és az idő is körülbelül 24 fok, úgyhogy többiek itt vannak előttünk. Ott a kis csapat, úgyhogy most irány az első megálló, a Károly híd. Szél eléggé fúj, maca nagyon fázik, úgyhogy minden oké. Az első célpont a Károly híd. Károly híd a szembe lévő épület. A legdurvább az egészben, hogy milyen a Károly híd. Szinte egy teremtett lélek. Sincs. Lelomfal. Máltai Szeretetszolgálat kerítése. Bent vagyunk a vár területén, Prágában, és Szent Vitus székesegyház. Belül már voltunk, gyönyörű és csodálatos. Várban az Arany utcácska. Kínzókamra alkotó elemei.
pakolj, Erika, arról. Ez biztos. Elvitték a kajánkat. Beértünk az ebéd után a kisvonatos étteremből, átjöttünk is, itt rögtön fogadott minket a Vencel tér. Lóg a svejk. Eltelt ez a mai nap is. Prágai kirándulásunk az szenzációsan sikerült eddig, amit terveztünk. Első nap igaz, hogy motor nélkül voltunk bent, mert a belvárosban úgyse nagyon lehetett volna parkolni. Viszont 17 km gyalogoltunk bent, villamossal bementünk a belvárosba. Nincs túl nagy zsúfoltság a városba, elérhető minden. Szuper napot zártunk, 23-25 fok volt bent egész nap, sütött a nap. Reggeli órákban nem azt mondom, akkor olyan 20 fok környéken volt, amikor elindultunk, de az se volt rossz. Innentől fog hónap egy kicsit parásabb esőt mondanak, de majd azt a hónapi napot látjuk. Úgyhogy a haverom az most pihent a mai nap, sőt, holnap is pihenni fog még. És akkor holnap után meg irány vissza Mosonmagyaróvár, Ausztrián keresztül, úgyhogy onnantól majd lesznek fölvételek. Prága második nap, bejutottunk a belvárosba, de első célállomásunk a táncolóházak, meg bízunk benne, hogy egy jó kávé. Most. Most kiütöm van itt, figyelj! Szétütlek. 765, 964 a csúcs. Na várjál, újra próbál. Ez jobb lök? 806. Oké.
Na ez nem kicsit volt kaland ez a följutás. Beszálltam egy liftbe, kiderült, az harmadikra vitt valami VIP részlegre, és utána lementem vissza, de ott egy csávó makogott nekem angolul, nem nagyon értettem, utána lementem vissza a portára, átszálltam a másik liftbe, azt hozott föl, most 93-94 méteren vagyunk a város fölött, ami a nagy nehezen összegyűjt, és kesünk, azért vagyok most egyedül, mert nem volt pénzünk, négyen följöjjünk, elfogyott a kápénk, bankautomatában nem mertük benyomni a kártyát, úgyhogy innentől fogva egyedül jöttem föl a kamerával, majd többieknek megmutatom, miről szólt ez a buli. És akkor lássunk egy kis látképet. Viszont én úgy gondoltam, hogy utána itt beleülök, egy fél órát, majd vártok rám. Na srácok, akkor beültem ebbe a kabinba, van itt egy pár darab mellettünk. Éppen elférhetek volna tik is, de én amit látok, az jó. Fölértünk a Lanovkával a Petrin kilátóhoz, és valami gyönyörű rózsakert fogadott minket. Hatalmas nagy gondozott park van itt fönt a város tetején, és ott a kilátó. Elméletileg 300 lépcsőfok, bocsánat, 299. Nem nehéz, de jó kaptatós. Elindul az 5. reggel, fél 7 van, motorokat lassan pakolászunk fölfele, ilyen dobozokat már fölraktam, és irány visszafele út. Ausztrián keresztül fogunk menni, 500 km Mosonmagyaróvár, ez a mai terv. Az idő az azért hát nem túl barátságosnak tűnik. Majd látjuk, bízunk benne, hogy nem nagyon kapunk eső szakaszokat. Úgyhogy motorra felgyerünk. Na, akkor kiértünk az autópályára, Viszlát-Prága. Egyes pálya, 100-al lehet menni, itt úgy nézem. Úgyhogy szenzációs volt ez a prágai kirándulás. Vagyis Prága, mert a kirándulásnak még nincs vége, úgyhogy tökéletes volt. Második megállunk a mai nap, Ausztriában vagyunk. Innen elkezdődik egy kicsit a hegyes-völgyes vidék. Mindenki jól van, minden oké. Prágától jöttünk 331 km-t idáig, és az első ruha idáig rajtunk volt 300 km-en keresztül. 12,5 fok volt, 15. Most itt átértünk Ausztriába, itt azért kicsit jobb, 17 és felett mutat a motor. Úgyhogy, de talán az eső is egy kicsit elment, úgy nézem. A felhők felszakadoztak már amennyire.
Én is levetettem az esőkabátot, így talán jobb egy picivel, mert melegen volt. És újra Magyarországon vagyunk, M1-es autópálya, itthon vagyunk. Mai nap is befejeződött. Prágából visszaértünk Mosonmagyaróvásra a szállásra, fél 80, tel a hasunk, bekajáltunk, és holnap irány haza Makó. Nagyon hideg volt a mai nap, 12,5 fokot is mutatott a Triumphnak a hőmérője, de nem volt meleg egész úton. Azt lehet mondani, Magyarországra átértünk, akkor kicsit 20 fok fölé került a hőmérő, most is a 20 fok körül van. Minden ruha ránk került, ami volt, úgyhogy, de sikeresen mögjártuk, úgyhogy holnap irány Makó. Elindult a 6. nap, irány Makó. A Sümegi vár. Lassan úgy néz ki, hazaérünk. Tiszahíd. Ez az. És itt van Makó, megérkeztünk. Végre! Ez jó! Hál' Istennek sikeresen hazaértünk, mind a két motorral, nem volt semmi műszaki problémánk. Nagyon jó volt az út, 2200 kilométert motoroztunk, és a Tiger nagyon jól viselkedett, úgyhogy erről fogok csinálni egy kis videót, mert 5000 kilométer fölé szaladtunk, úgyhogy egy pici kis tapasztalat, egy pici kis mondani valóm azért van a motorral, de előjáróban annyi, hogy ez zömibe ez pozitív. Úgyhogy Prága, én azt tudom mondani, hogy mindenki, aki teheti, az látogasson el oda, mert gyönyörű város. Csak ajánlani tudom. Ennyi volt a kis túra, ennyi volt a kis útifilm. Örülök, aki megnézte. Folytatás az idén még Szlovénia, a Mángát. Az még egy kicsit nagyobb karika lesz, de bízok benne, hogy ott is minden sikeres lesz. Köszönöm, hogy megnézted a kis filmemet, és következő epizódokban találkozunk. Sziasztok!